Néhány cipőt úgy terveztek, hogy vezessen tégek. Ezt a folyamatot viszont pontosan úgy, hogy teljesen te irányíts. A különbséget pedig hamarabb észreveszed, mint gondolnád. Üdvözlöm, a nevem Matej, és szeretném bemutatni a Brooks Glycerin Flex nevű modellt. Lássuk az alapvető adatokat. A Glycerin Flex 258 g, 36 mm-es sarokmagassággal és 30 mm-es orrrésszel, ami 6 mm-es droppot jelent. Milyen cipő is ez? A Glycerin Flex egy új tag a Glycerin családban, ahol már ott a Glycerin GTS vagy a Glycerin 23. Aztán ott a Glycerin Max, és most ehhez a családhoz csatlakozott a Glycerin Flex is. A Glycerin Flex egy utcai futócipő, akár csak a Glycerin család többi tagja. Ez egy neutrális futócipő, mivel nincs benne semmilyen támasztás, se go-to-support, se semmi hasonló. A Flex név pedig azt jelenti, hogy a cipő valóban rendkívül rugalmas. Ami azt illeti, hogy edző vagy tempócipője, azt mondanám, hogy mindkettő, de erre még később visszatérünk. Nézzük meg, milyen újdonságokat tartogat a Glycerin Flex modell. És kezdjük rendhagyó módon a középtalppal. A középtalpnál a Brooks a bevált receptre épített, ez pedig a DNA Tuned keverék. Hogy mit is jelent a DNA Tuned azoknak, akik nem ismerik annyira a Brooks márkát, ez a középtalp hab legújabb generációja, amely egyetlen középtalpon belül két különböző sűrűséget ötvöz. Ezt kisebb és nagyobb molekulák használatával érik el. A nagyobb molekulák a saroknál a fehér részben találhatók, ezek segítik az ütéscsillapítást. A kisebb molekulák pedig a középtalp zöld részében vannak, amik több energiát adnak vissza az elrugaszkodásnál. Ezen a ponton azonban egy pillanatra megállnék, mert ez nem pontosan ugyanazt a kialakítást követi, mint a Glycerin Max, a 23 vagy a GTS modellnél. A sarokrész, vagyis a puhább hab valóban rendkívül kényelmes és kifejezetten kellemes, és szerintem nagyjából megegyezik a Glycerin 23 modellel. Ami viszont az előső részt illeti, az nekem egy kicsit keményebbnek tűnik, mint a sima Glycerin modellnél. És energikusabb a gyorsabb tempóknál. Itt gyönyörűen látszik, hogyan játszott a Brooks ennek a Flexnek a rugalmasságával. A talpon, tehát a talp alsó részén kifejezett, elkülönített szegmenseket látunk, amilyeneket jelenleg egyetlen modellen sem találni, amelyek például nálunk kaphatók, és sajnos a Glycerin modellen sem. Valamikor a Brooks készített egy modellt, azt hiszem a BL volt az, körülbelül egy éve, amelynek masszív volt a sarka. Itt volt egy markáns elválasztás, és utána jött az előső rész. Itt a Brooks még tovább ment, és a rugalmasságot a teljes előső részen végigvitte. Ami nagyon érdekes, hogyha megnézzük a talpat, a gumi szegmensek egy kicsit masszívabbak, mint ahogy azt a Glycerin hagyományos változatánál láthatjuk. Ami magát a felosztást illeti, a Brooks ezt a legnagyobb rugalmasságnak nevezi, amikor te irányítod a cipőt, és nem a cipő irányít téged. Ez azt jelenti, hogy ha meg akarsz tanulni, vagy meg akarod tanítani a lábadat egy úgy mozgásra, a Glycerin Flex kiváló kiegészítő, akár az adrenalinhoz, akár a Glycerin osszágúti modelljéhez, amelyet hosszú tempókra fogsz használni. A talp rugalmassága annyira jelentős és nyilvánvaló, hogy amint felveszed a cipőt, érezned kell, hogy a rugalmasság ott van. Sőt, merem állítani, hogy ahogy már az elején említettem, a középtalp és a keverék, ebben az esetben a zöld színű, egy kicsit nagyobb visszatérítést ad, mint a fehér. Ez azt jelenti, hogy amint a Glycerin Flexben gyorsabb tempóban kezdesz futni, egy kicsit jobb érzésed lesz, mint a hagyományos Glycerinben. Tehát ha azt a cipőt keresed, amely valóban kiegészíti a Brooks családot, vagy szeretnél valami rugalmasat, természeteset, ahol a cipő idézőjelben nem szól bele, akkor a Glycerin Flex lesz a helyes választás. Ami a felső részt illeti, itt ismét egy másik felső rész van, amely bár nagyon hasonló, átvett néhány részt, mint a Glycerinben.
Ez azt jelenti, hogy van egy szép gallér a sarok körül, van egy fül, de összességében az anyag új. Ez egy kötött anyag, amely kiválóan illeszkedik a lábra, és mintha még több rugalmasságot adna a talpkeverékhez. Ami a nyelvet illeti, a nyelv vékonyabb, mint a glicerin modellnél, nem annyira párnázott, mert itt a középtalp kezdeti kényelméről van szó, és arról, hogy a lábad diktálja a tempót és a futólépés lefolyását. Nos, ami a talpat illeti, ahogy már említettem, van egy kicsit masszívabb talpkeverékünk, amely talán önmagában úgy tűnik, hogy a keverék egy kicsit keményebb, de ha csak a talpkeverékről lenne szó, akkor nem éreznél nagyobb energiát a cipőből. Szóval úgy gondolom, hogy ez a középtalp és a keverék, az a keményebb, az a zöld rész több energiát ad. Ennyit a Glycerin Max modellről, és köszönöm szépen a figyelmet! A legközelebbi alkalommal találkozunk. Szia!